Szeretettel köszönök mindenkit a harmadik napunk harmadik előadásán. Welcome to the third day of our summer Open University, the third lecture today. Of our third day. Helen Womack lesz a mostani vendégünk, aki, hát nem akarok pontos számot mondani, mert nem tudok, de a 80-as évek közepe óta, hát jó 40 éve itt van Kelet-Európában, köztünk, így nagyon Vladivostok, Volgától keletre, de az Elbától, vagy nyugatra, de Elbától keletre, szóval tényleg Közép-Európában a szocialista blokkban újságíró, tudósító, ott volt nagyon sok fontos eseménynél, erről szó is fog esni, és ezért is hívtuk őt el, hogy beszélgessünk a brit szempontról, a látásmódról, hogyan látnak minket kívülről, őnek a vélemény az eseményekről, merre tart a mi kicsi világunk, vagy általában a világ. Okay, so he has just introduced you that you have been living and working in this part of the world, in this neck of the woods, for some 40 years now, covering a lot of events from Russia, from Moscow and other countries in Central and Eastern Europe. And you, of course, you have a special point of view as a British journalist living in Eastern Europe. So that's what we are going to talk about today. By the way, Helen Womack, the name Womack it's what kind of name is that? What's the source? It's actually a name from the north of England. North of England? People say, "Are you Polish?" Yes. But no, I've thought maybe that's why more just in Eastern Europe. It's a northern English name. Gábor kérdezte, hogy milyen év a Womack, mert ugye lengyelesek egy kicsit mondta, ezt gyakran kérdezik tőle, de hogy észak-angolul, és észak-angol. Tehát ez egy angol név, észak-angol név. De fedőnévnek jó, de fedő. Ez a cover name, is working. Okay. So, welcome. Thank you for joining us tonight. So, Helen started to work as a stringer, as a correspondent for Reuters and an Independent and other British and Australian papers in Moscow in 1985. 85-ben kezdte a szabadúszó, vagy nem is a tudósítói. Yeah, I started as a trainee in Vienna, and then yes, I went to Moscow in 1985. Először a Reuternél kezdett ilyen újságíró gyakornokként, tanulóként Bécsben, ott képezték őt, és akkor bevetették őt a mély vízbe, mert elküldték őt. So yes. So let me ask you, how did you first get attracted to journalism as a job? And so how did you first become interested in becoming a journalist? Or why did you want to become a journalist? Could I just say what I prepared to say first? Yeah, okay. And then we can start with questions? Yeah, okay. Yeah, okay. I haven't come to give a big speech, but I just want to say a few little things to start with. And then that will be the first question I answer if you went when Okay, right, fine. Yes. Jó, akkor nem készült nagy beszéddel, viszont hogy nyitó gondolatként pár dolgot megosztani velünk, aztán válaszolni egyből a Vicsi bácsi kérdésére, vagyis az, hogy hogyan lett újságíró. Maybe I'll stand up as well. So I always tell my writing students that if they know the beginning of the story, and if they know the end of the story, if they know where the story is going, then the middle will take care of itself. Do we need to translate, or do you understand? I would tell you that not everybody. Szóval azt szoktam tanít kreatív írást, és azt szoktam mondani a diákoknak, a hallgatóknak, hogyha tudják a történet elejét, és tudják a végét, hogy hova akarják, hogy kifusson a történet, akkor a többi az magától adódik, az jön majd magától. Ez neki fontos maxim számára. So I began as a young journalist in Vienna, and after I got kicked out of Moscow in 2015, I ended here in Budapest. So my life, if you like, it was rounded. It came full circle here in Central Europe.
Tehát azt mondja, Bécsben kezdte ugye mint gyakornok, aztán 2015-ben kiutasították Oroszországból, Moszkvából, akkor jött Magyarországba, és ugye ez egy teljes kört, Kelet-Európából leírta az életetig, hogy a tevékenységet. So in Vienna I was a trainee for Reuter's news agency. In those days, as you probably know, Vienna was a listening post for all the countries behind the Iron Curtain, including, of course, Hungary, so that the Western press were based in Vienna, but they were following MTI and Chetika and PAP and TASS. They were watching what was going on behind the Iron Curtain. Tehát, hogy abban az időben, tehát ugye a fal leomlása és a vasfüggöny leomlása előtt, Bécs volt az vagy ő fogalmazott, az a figyelő poszt, tehát ugye a közel volt. Kelet-Európa, az Budapest, és pláne, tehát innen figyelték, és innen figyelték azt, hogy történik Magyarországon. A Reuter, azt említettem, hogy a Reuter hírügynökség kezdett gyakornokként, figyelték az MT-t, a TASZ-t, nem tudom, a többi kelet-európai hírügynökséget és a sajtót. Tehát ez volt a Bécsnek egy fontos szerepe volt. And my boss was a very distinguished and rather strict expert on communist countries. He was a British Jewish gentleman called Sidney Wheeland. He had a very bad temper and he was very, very tough with his trainees. But tehát a főnöke, aki egy angol-brit zsidó ember volt, az egy nagyon szigorú, nagyon komoly standardekkel állított, de nagyon szigorú volt, és sokszor nagyon kemény a gyakornokokkal, és nagyon mindennek a helyén kellett lenni. So Sidney Wheelan, Mr. Wheelan, my boss, he had worked in Moscow in the 1950s under Stalin. Oh. He knew all about censorship, and he taught me how to read between the lines of propaganda. Tehát ez a Wheeler nevű ember, aki nagyon jól ismerte a szovjet kommunista rendszert, meg a propagandát, mert az 50-es években, még a Sztálin, között a Sztálin után, meg Sztálin alatt is Moszkvában volt tudósító, és ő tudta, hogy hogy kell a sorok között olvasni, hogy kell értelmezni, miből mit kell kiállazni. So at first, because I was just a trainee, he wouldn't let me go behind the Iron Curtain. But when finally he thought I was ready, the first place he sent me to was Hungary, and specifically to Sopron, because he thought that Sopron would be safe. And so I went to Sopron on May Day in 1981, and I saw the lovely little May Day parade, the tractors and the farm carts and the donkeys, and the people having a nice time. And for me as a young person, this was wonderful, because I had always known in my heart that the people behind the Iron Curtain were people just like me. They didn't have horns and tails, they were not devils, they were human like me. And on my first visit to Sopron, I was fully convinced of that. Tehát, hogy először, amikor gyakornokot a főnöke nem ismerte vasfüggöny mögé küldeni, aztán még amikor úgy gondolta, hogy már készen áll, és lehet, akkor 81. május 1-én Sopron, az volt az első kelet-európai ország, hogy város Sopron, tehát nem Budapest, Sopron, meg mondta, Sopron az biztonságos, közel van a határhoz, várjon, gyorsan vissza lehet vinni Bécsbe. De május 1-kor látta, hogy akkor voltak ott egy május 1-i, hogy a májusfák, meg a felvonulás, meg parasztok traktorral, meg szekerekkel. És azt mondja, mindig is azt gondolta, hogy a vasfüggönyök ugyanolyan emberek élnek, azok is emberi élnek, nem ördögben. És ez olyan, mint ő, meg mások nyugaton, és azt tapasztalt, ez tényleg így van, tehát egy pozitív
benyomása, megerősítette ebben a So my love for Hungary starts back then with the visit to Sopron. Tehát akkorra nyúlik az a 81 Sopron látogatás, hogy vissza Magyarország iránti szeretetet, hogy szereti Magyarország. During the communist times, a lot of my work involved interviewing defectors, people who had tried to escape to the West. And I particularly remember one group of Romanians. There were 20 Romanians, and the father of the family used to fly a crop dusting biplane. And he got enough petrol to make the flight to Austria. And he packed all his children, his wife, his children, his sisters, his brothers, their wives, their children. 20 Romanians packed in this tiny little agricultural biplane, and they escaped to Austria, flying very, very low to avoid the radar. They flew over Hungary, they flew over Lake Balaton, and people on the ground were waving to them. And they landed in Austria, and so they were among the first defectors from the East Bloc that I met. Tehát abban az időben, a kommunista időszakban sok disszidenst interjú volt. Azok velük csinált interjúkat, akik keletről. Az első olyan, hogy 20 román, akik úgy sikerült Ausztriába télakolniuk, tehát meglódniuk, hogy a családfő volt egy kis ilyen dupla szárnyú repülőgép, mezőgazdasági permetező repülőgép volt, de volt benne annyi üzemanyag, hogy át tudjanak repülni, és akkor bepakolta a gyerekeit, a feleségét, a nénikét, az unokatestvérét, a 20 ember, és nagyon alacsonyan, hogy a radarok ne hészleljék, radar alatt átrepültek a Balaton. Egész Magyarországon. Az emberek integettek oda alacsony repültek. Kelet-németekről láttunk ki. És Ausztriában sikerült landolni, és akkor velük az első interjút csinált. So they were escaping from the Ceausescu regime, and eventually, as I understand, they went and settled in Sydney, in Australia. Végül is aztán Ausztráliában telepedtek, vagy Sydneyben. Ez a család, tehát tovább mentek. Tovább repült. Ausztria to Australia. Tovább repültek. But they didn't go to Sydney on this biplane, did they? Ez egy difficult. Nem ezzel a kis képen. Kicsit magasabb. Well, you see, they didn't find any kangaroos in Austria. Australia. They had to go to Sydney. So that was what I was doing then. Now, if you fast forward to now, what I'm doing now, I've been working for the United Nations, for UNHCR, interviewing many of the refugees who've been coming to Europe, the Syrians, the Afghans, the Africans, who came in 2015 over the sea from Turkey to Greece, up through the Balkans, the refugees that we saw at Calais Station, then going on to Austria and to Germany. So my job more recently has been with these refugees, and also lately, of course, because I speak Russian, with refugees from Ukraine. So I've done a lot of work with refugees from Ukraine. Tehát, hogy aztán mához kanyarodva, jelenleg az ENSZ menekültügyi főbiztossága dolgozik, ahol menekülteket készít interjút 2015-ben például. 15-ben? Akár 2015-ben csinált az, amikor jött ugye mozgó nagy menekült hullám, de jelenleg például, hogy amiért tud jól oroszul, ukrán menekültekkel is. Ez mindent azokkal is foglalkozik. So, I'll let you into a little secret now. I've just finished a new book, which is going to be published later this year, and maybe you'll be interested in me coming again to bring this book when it's ready. The book is called Backpacks and Suitcases, and it weaves the stories of the Cold War with the stories of today, the refugees of today, the defectors from the past, and the people fleeing from persecution and war today. Tehát azt mondja, hogy most fejezett be egy új könyvet, amit talán idén megjelenik. A magyar címe az olyasmi, hogy Hátizsák és bőrönd,
backpack, suitcase, hátizsákos bőröndök, tehát hogy ami arról szól, hogy a menekültekkel annak idején, akik mondjuk a kommunista-blokkból sikerült átmenni, és most a jelenlegi ukránok, akik jöttek a közel-keletről, vagy távolabbról. És szívesen majd annak ide megérek, hogy szívesen majd bemutatja itt azt a könyvet is. So we know about my beginning in Vienna, and we know about my end now here, but what was I doing in the middle? Tehát tudunk arról, most tudjátok, hogy mit csinált kezdetben Bécsben, mit csinál most, de hogy közben mit csinált, ugye az most. Well, in the middle, I spent 30 years in Moscow as a Moscow correspondent for British and Australian newspapers. I covered the Soviet Union under Gorbachev, perestroika. I covered the new Russia under Boris Yeltsin, the market reforms. And I covered the return to order under Vladimir Putin. So I was in Moscow under 3 Kremlin leaders. In fact, you could say 3.5 Kremlin leaders, because we don't really count Dmitry Medvedev, do we? He wasn't really a serious Kremlin leader. And Puppet bear. I wrote a book called The Ice Walk. I brought 5 copies with me, my only 5 copies that I have here. You can buy it on Amazon, but you can also get it here tonight if you want to. And it's about the lives of ordinary Russians under Gorbachev. What was it like for them during the perestroika times? Under Yeltsin, what was it like when they were, as you in Hungary also were experimenting with market reforms? What was that like? Jó, hát csak pillanat. Persze, hát a mondat közben nem fog közbevágni. Tehát 30 évig dolgozott tudósítóként a Reuternek, aztán az Independentnek, egy ausztrál lapnak, és az Sydney Morning Heraldnek. És hát ugye Gorbachev alatt Yeltsin és más, vagy ő mondta 3,5, mert vagy a Medvejevet, azt nem számít komolyan. És visszajött most. Igen, és erről szól ez a könyv, erről az időszakról, ez amit ez az Ice Walk, ugye ez a séta jégen, vagy a vékony jégen sétál, vagy nem tudom, hogy lehetne jól folytani, körülbelül így lehetne folytani. Szóval ez erről szól, könyvet az Amazonon is meg lehet venni, valakit érdekel, vagy itt. So it's about the lives of ordinary people. Ez az átlag orosz ember életéről szól, ez ebben a 30 évben. Ugye. Tehát a perestroika, Szovjetunió szétesése, Yeltsin, a kísérletek a piacgazdasággal és az egyéb szóval erről az időszak. It's not so much about the Kremlin politics, but about my neighbours, how they were coping during perestroika and the years of reform. Tehát ez nem annyira a politikáról szól, a Kremlin politikáról, hanem az ő szomszédai, meg akiket ismerte, ahogy még egyszer, hogy mondtam, az átlag ember, az egyszerű ember, az utca embere, hogy ezt hogy élte meg, milyen nehéz, milyen volt az élet az átlag ember számára. Well, as you've noticed, there's a roca, a fox on the cover. Why is there a fox on the cover tehát, hogy and not a bear? Miért nem medve, hogy az orosz medve, miért nem medve van, hanem fóka a könyvborítója? Róka. Én mit mondtam? Fóka. Jó, már a fox és a... Hát keverem, jó. Miért nem rozmárban a izés? De miért nem róka? Miért nem medve, hanem róka? Igen, nagyon, de hogy Miért? Symbol of the beer. The Russian symbol would be. The Russian symbol would be a bear. mi az a sör? Igen, a sör. I'm spell. Yeah. Okay, yes. Well, for one thing, I didn't want to use the stereotype of the bear. I didn't want to use the Nem akart, hogy stereotype. túl közhelyes lett volna. The other thing is, though, that there's a little Chinese story about a young fox. Hogy van egy kínai történet, egy kis fókáról. And he's carefully walking over the melting ice in spring.
Tehát nagyon óvatosan vigyázva megy a égen a hegyekben. And this very wise Chinese fox knows that when the ice is melting, you have to walk carefully, otherwise you get your tail wet. Mert hogy tudja, ez a róka nagyon okos, ez a kis róka, és tudja, hogy ha vigyázni kell, mert ha olvad a jég, akkor elmerülhet. So although the book is about Russia, the implication is that the Chinese, the clever Chinese, managed their transition from communism better than the Russians did. So that's the hidden message of the fox. Tehát ennek lesz vodka, hogy a kínaiak ügyesebben csinálták az átmenetet a kommunista rendszerből, mint az oroszok. Well, and the thesis of the book is that the cycles of Russian politics are like the cycles of the season. You have a long, hard winter, and then the ice melts, you have a thaw, and the spring comes. And we've seen this in Russian history repeatedly, haven't we? We saw the terrible Stalin times, and then the thaw under Khrushchev. Maybe it wasn't so much of a thaw for you in 1956, but it was a thaw for Soviet citizens. For example, under Khrushchev, for the first time, Solzhenitsyn was published. So you have the winter and then you have the thaw. After Khrushchev, the winter came back. We had Brezhnev then for a long period. Tehát, hogy az orosz politikai közben az évszakok változása voltak, hosszú, kemény tél a Sztálin, utána némi enyhülés a Hruscsov, hozzátett, hogy talán magyarok számára, vagy Magyarország számára az nem volt a nagy enyhülés, mert 56, de az oroszok, vagy a Szovjetunió számára az mégiscsak enyhülés volt. Aztán jött mondjuk a tavasz, aztán jött a Brezhnev, tehát vissza a tél, tehát nyár az annyira nem volt, de kemény tél megint Brezhnevvel. Well, and now we're again in a very long period of freeze under Putin. És most Putyin alatt megint hosszú tél. The winter has been now fagy van. going on for such a long time. And I'm starting to ask myself whether this model of freeze and thaw really works, because it seems that Putin is now with us forever. It's not just winter, it's an ice age. Tehát azon hogy felmerül benne, hogy működik ez, hogy hideg tél, fagy, aztán olvadás, mert itt van Putyin, ami azt mondja, hogy ez egyszer jégkorszak, ez nem, hogy egy hideg tél, ez jégkorszak, és nagyon hosszú, és nem lehet tudni, hogy mikor lesz vége. Well, and also the difference now is that the West is not playing the role it played in the past. Before, the West advocated freedom and democracy, but now it seems that Trump has joined the autocrats. So that makes it even more worrying and really hard to say where we're going now. Az is probléma, hogy ugye korábban a nyugati ország mégiscsak a demokráciát támogatták, próbálták elősegíteni, de most Trump, aki az autokraták sorát gyarapítja, hát ez most már nem egészen így működik. Ez is egy nehezítő tényező és egy változás korábbiakhoz képest. The other problem that worries me is that journalism is no longer the respected and trusted profession that it used to be. Tehát az a probléma számára, hogy szerint az újságírás már nem az ugye volt bizalom, azt egy komoly foglalkozásnak tartották, most már nem tölti be ezt a szerepet, csak éjjegyzem, hogy újságíró egyetértek vele, ezt hozzám. I devoted my life to Russia and also to the countries of Eastern Europe. And I saw myself as a bridge between East and West. Tehát, hogy az életemet, mert az életén Oroszországnak és a Kelet-Európának szenteltem, mint újságíró, és úgy érezte, hogy egyfajta híd szerepet tölt be nyugat és kelet között. But now can we really talk about East and West? Is there an East and West anymore?
hogy az a kérdés veti fel, hogy beszélhetünk-e még mindig keletről és nyugatról, van-e még mindig kelet és nyugat különbségeket. But the world is now very mixed up, isn't it? Nagyon összekeveredtek a dolgok. But one thing I do know for sure is that democracy matters. Whether it's in the East or the West, democracy matters. Pluralism, freedom of expression, freedom of speech, fairness, balance, all of those things matter. Tehát abban azt hiszem, biztosan tudja, biztos, hogy demokrácia számít, fontos a sajtószabadság, szólásszabadság, STB gyülekezszabadság, ezek nagyon fontos dolgok, ezeket nem lehet elvezni és mellékesen kezelni. Well, call me naive, but I do still believe in those things. Lehet, hogy naív, de továbbra is hisz ezekben a dolgokban. And I also believe that the job of the journalist is to serve you, the public. That's the job. És továbbra is hisz abban, hogy az újságíró feladat, hogy a közt szolgálják, a közösséget, a közt társadalmat. Thanks. That's believable. So now to answer your question, Rishi, Yeah. why did I begin as a journalist? Well, I was never very academic. When I was at university, I couldn't write 80 pages when 5 would do. And every time I wrote something, the professor said, "This is journalism, this is journalism, this is journalism." Tehát én az elején azt kezdtem el, hogy lett újságíró, miért ezt érdekelne, az, hogy hát egyetemen nem volt annyira elméleti beállítottság, és akkor kellett volna írni mondjuk egy 80 oldalas tanulmány például, akkor rövid, sokkal rövidebbet írt. Már mondta, 5 oldalban is meg lehet írni, és akkor benyújtotta ezeket a mondjuk tanulmányokat, vagy eszéket a tanárainak, akkor azt mondták, hogy hát ez újságírás, mert ez több rövid, jó, de nem ez a újságírás. So I decided to listen to the professor and become a journalist. Szóval hallgatott arra, hogy ezt a tanárai mondtak, és újságíró lett. Any questions, if you want to ask Helen any questions? What is the West's fault? Úgy kérdezem magyarul, és akkor inkább a Micsinek megfordítja, hogy így értse, jó? Mi a, Helen szerint, mi a nyugat hibája abban, hogy így elromlottak a dolgok? So what's the mistake that the West has made for things to go so wrong, to go over the rail? In relation to Russia? In relation to Russia, yes. In relation to Russia, not just general. Specifically in relation to Russia. Well, yes, I mean, nobody's perfect. And the West, of course, did make mistakes. In the 1990s, during the market reforms, some Western people were genuinely trying to help Russia, and some Western people were trying to make money quickly. So it is true that the same probably happened in Hungary. There was a degree of exploitation. Yes, that's true. De hát az egyik hiba volt, hogy a nyugat rögtön, az csak azt látta rossz, egy piac, amit ki lehet jól aknázni, gyorsan pénzt szerezni, meggazdagodni. Hát ez nem csak ott történt, más viszonylatban is. De ez egy súlyos hiba volt. Also, I think that there was a very big misunderstanding when NATO bombed Belgrade in 1999. The Russians didn't know about Srebrenica. They didn't know about Milosevic. So they think, why are you suddenly bombing Yugoslavia? Tehát a másik, hogy félrejtett, hogy 99-ben, amikor az amerikai bombák, vagy NATO bombázta Szerbiát, hogy Moszkvában nem tudtak a Srebrenicáról, nem tudtak Milosevicről, hát vagy legalábbis úgy csinál. Tehát is az, hogy fölhállított őket, és nem értették, és azt mondták, hogy nem értik, hogy miért az, hogy a NATO elkezd hirtelen bombázni Szerbiát.
And Putin was cleverly able to use that, because he could then say, oh well, if you can bomb Belgrade, we can bomb Chechnya. És akkor azt mondta Putyin, hogy jó, hát ha ti bombázzátok, és bombázhatjátok Szerbiát, akkor mi miért ne bombázhatnánk Csecsenyet? So carving out of Kosovo was also a precedent for them, right? They saw it as They that. saw it as a precedent. Ugye a Koszovó kimetszését Szerbiából szintén precedensnek találták, és ugye mondták, hogy ezt megjegyezzük akkor, hogy hogyan lehet országokból kivágni dolgokat. I'd like to say one other thing as well about NATO. The Russians accuse NATO of expanding to the east. Hát az oroszok azzal vádolták a NATO-t, hogy kelet felé terjeszkedik. But they forget the fact that eastern countries, like the Baltic states, Poland and Hungary at the time, wanted to join NATO. They chose to join NATO, and in order to join NATO they had to pass various tests to qualify. It wasn't just a matter of NATO expanding, it was a matter of eastern countries applying and being accepted. But again, the Russians don't see it that way. De hát ugye a helyzet az volt, hogy a keletekbeli országok, Lengyelország, Magyarország, más ország, egyrészt akartak, teljesen önkéntes volt, mert meg kellett bizonyos feltételeknek felelni ahhoz, hogy csatlakozhassanak. Tehát nem csak úgy ment ez, mi csatlakozni akarunk, és akkor másnap tagok voltak, de Oroszország, Moszkva ezt sem vette figyelembe, hogy ez nem úgy zajlott, ahogy ezt ők gondolták, hogy próbálták és próbálják állítani. So yes, the West made some mistakes, there were misunderstandings, but the Russian Orthodox Church says, and I think perhaps the rabbi would agree with this, Maybe. that it is a sin to take on responsibility for the sins of other people. That you should only answer for your own sins. Tehát, hogy tehát a pravoszláv egyházak azt mondták, hogy ők nem felelősek mások, mindenki a saját tetteért felelős, ők nem vállaltak semmilyenért felelősséget. Mondjuk zsidóként ezt kell mondani. Keresztényként nehezebb ezt mondani, hogy az egész vallás, hogy arra alapszik, hogy valaki átvettem. Did Jewish people say the same No, thing? no, the Jews do say the same thing, but Christianity based on that someone else takes the guilt for everybody else. Well, anyway, the point I'm trying to make is that yes, the West did make some sins and mistakes. But the Russians made mistakes and sins. Very big ones, bigger ones for which they will not take responsibility. Sokkal nagyobb hibákat a nyugat, és nem hajlandó azonosabban, akkor sem felelősséget vállalni. And the biggest sin at the moment, in my view, is that they have attacked Ukraine. So, Trump says Zelensky doesn't have the cards, that, he shouldn't have started the war with Russia. No, I'm sorry. Let's be clear about this. The aggressor was Russia. Russia attacked its sovereign neighbour without any reason and continues to bomb the civilian population, causing millions of Ukrainian refugees, some of whom are with us here in Hungary. So let's be clear about that when we're talking about sins. És nem fel meg a valóságnak azt, hogy ugye Zelenszky az agresszor, de miért nem akar békét, miért kezdett háborút. Hát ugye helyzetben hazát, azt tudjuk, hogy Oroszország kezdte háborút, most is bombázza Ukrajnát, lövi, és mint a városokat, és rengetegen kényszerültek már eddig is arra, tehát millióban is menető, akik. But there is this geopolitical reality called sphere of influence. So like Cuba is under embargo till today because of their adventure with the missiles. Or Latin America is the backyard of the United States. So isn't there this reality that we have to acknowledge that other powers can have also a sphere of influence? Gábor azt kérdezte, vagy azt vetette föl, hogy
hogy ez a geopolitikai befolyás, az Egyesült Államok például, vagy Dél-Amerika, az lényegében az Egyesült Államok hátsó udvarának tekinthető, Kubával szemben mai napig szankciók vannak, most már évtizedek óta, hogy akkor végül is lehet azt mondani, hogy ez a realitás, hogy az erős hatalmak azok ilyen befolyási övezeteket hoznak létre, és akkor ott ők akarják diktálni, vagy diktálják is a feltételeket. Well, I think the sphere of influence is a very old-fashioned concept, which of course dictators like Putin and like Trump would like to keep going. But is Hungary in a sphere of influence? What sphere of influence are you in? No, you're not. German. No, you're not. You're a small, independent country that fought very, very hard for that independence. You're a country that suffered very, very much in the Second World War with the Holocaust in 1956, with the crushing of the uprising, with the years of communism. Magyarország belongs to nobody. Magyarország is Magyarország. It's your country, and you're not in a sphere of influence. Sorry, Helen, tehát mondjuk ez az érdekövezet, hogy ez egy nagyon ódivatos, ez már nem, ez egy ódivatú struktúra és elgondolás, amely persze Putyinnak, meg Trumpnak és a hasonlóknak tetszik, és szeretnék, ezt elmaradna, de hogy ez nem van, mert például Magyarország sem tartozik, mondja el, semmilyen érdekszférába, önálló, független ország, amely keményen megküzdött ezért a háborúban, holokauszt 56, később is. Tehát, hogy nem. Tehát egy önálló ország, amelyik nem tartott. Actually, he sells the country to China and Russia, Orbán. It's a high treason. You follow the rules of High treason. Sorry, could you say that again? I heard Orbán is selling our country to Russia and to China. And to China. His accumulators, he takes away our earth and our air and our water. So we suffocate under this situation. More interested in Western. He's a traitor. Pardon? Yeah? Are you happy to accept that? No, I'm against. I'm against. Yeah, not happy. Absolutely against. Igen, van egy kérdésem, hogy mi a véleménye Helennek arról, hogy a Budapest egyezményt nem kötik meg, és nem szedik szét az ukrán atomfegyvereket, hogy akkor is megtámadta volna 10 évvel később Oroszország Ukrajnát. So my question is if the Ukraine atomic weapons would not be given up in the Budapest Treaty, Yes. still would have Russia, Putin opened the war on Ukraine 10 years later. Well, yes, he might not have done, might he? That Budapest Memorandum of 1994 is incredibly important because Ukraine gave up its seat at the United Nations, it gave up its nuclear weapons on condition that its existing borders and sovereignty would be respected. A very worrying thing now is that the Budapest Memorandum has been removed from the White House website. So now it doesn't exist anymore. Tehát az, hogy nagyon fontos volt ez a budapesti memorandum, mert hogy Ukrajna lemondott, azt mondta, lemond ezekről az atomfegyverekről, hogyha a szuverenitását megőrizheti, de azt mondja, hogy most ez a Fehérház weboldaláról lehet, tehát ott már nem olvasható ez. Was it not a mistake by Ukrainian politicians? Nem volt Was it not a mistake of the Ukrainian politicians just to give up the weapons? Well, it didn't seem Vagy nem volt-e hiba az ukránok részéről, hogy feladták ezeket az atomfegyvereket? Well, it didn't seem so at the time, because at the time, if you remember, Yeltsin was in power. The leaders of Belarus, Ukraine and Russia had met together in the forest at Beloversky in Belarus
to agree the peaceful dismantling of the Soviet Union. And at the time it seemed those leaders were friendly, they understood that the republics were going to go their separate ways freely, peacefully, that they were going to cooperate. Ukraine was weak at that point, it needed to concentrate on its market development. So it was a decision that made sense at the time. Okay, Russia is the biggest country, we hand over the weapons to Russia, and we have this guarantee of good neighbourly relations. So but times change. Tehát, hogy Helen szerint akkor ez észszerűnek tűnt, mert ugye az orosz, az ukrán és a belorusz vezetők találkoztak és megállapodtak abban, hogy a Szovjetunió ugye felbomlik, és akkor ez egy jó megoldásnak tűnt, hogy Ukrajna erről lemondjon, mert baráti viszony volt ezekhez a vezetők között, és ráadásul Ukrajna akkor gyenge volt, tehát nem is nagyon engedhette meg magának, hogy különösebben erősebb feltételeket szabjon, de akkor ez mindenki észszerűnek tűnt, ő úgy látja. Van egy másik kérdésem is, hogy az az én benyomásom, ugye én azért 89-ben már 18 éves voltam, hogy egy idő után, mondjuk a 90-es évek végére, 2000-es évek közepére a nyugat-európai érdeklődés a régió iránt erőteljesen visszafogottá vált. Hogy ő is ugyanezt tapasztalja, hogy a kelet-európaiak továbbra is élénken követik a nyugat-európai változásokat, és akár a belpolitikát is, de ugyanezt a nyugatiak nem érdeklődnek a régió iránt. So the lady says, she thinks that by the late 1990s or early 2000s, the West's interest in Eastern Europe had just petered out, so they had lost that interest in this region, whereas the East European countries are still interested in what's happening in the West. They try to follow events in the West, and she wonders if you agree with her view. Well, I certainly didn't lose interest, but I think many people in the West thought, well, okay, the Eastern countries, they're okay now. They're joining the EU. They're reforming. They're joining the West, and that people in the West perhaps thought that there was no need to worry about you anymore. If you remember, Margaret Thatcher was very, very committed to freeing the countries of Eastern Europe. But after that, the West thought, well, yeah, Eastern Europe is all right now, it's developing. And a lot of Eastern European people were benefiting from freedom of movement in the EU, working in the West, there were exchanges. So, yeah, we perhaps thought there was no need to worry. Tehát most túl az, hogy ő személy szerint az egyáltalán nem ezt az érdeklődést, hogy a nyugati országok, politikusok, nyugati vezetők úgy mondták, hogy miután megtörtént a rendszerváltás, az EU-hoz, NATO-hoz való csatlakozás, nyugati vezetők úgy gondolták, hogy a kelet-európai országok most már szabadok, demokrácia van, ezeknek a szervezeteknek a tagjai, tehát nincs miért aggódni, kapnak forrásokat Nyugat-Európából, az EU-ból, meg máshonnan is, tehát hogy úgy gondolták, akkor is úgy gondolták, hogy nincs miért aggódni Kelet-Európát illetően. The other thing was that the West, of course, stepped into a very big, dirty puddle after 9/11 by invading Iraq. That was a terrible mistake that the West made. And so the West got bogged down in that. They were busy with the Middle East, with Iraq, and then with Libya and Syria. And so the little countries of Eastern Europe were not so much the focus of attention, I suppose, because of that also. A másik nagy hiba, azt a nyugat követte, hogy ugye bizony szeptember 11-e után az Irakot megszállta, és attól kezdve inkább a közel-kelet, tehát az lekötötte egyrészt az erejét, a figyelmét, meg az inkább oda arra fókuszált, Líbia és
Egyiptom más közeleti ország, és nem annyira, tehát Kelet-Európára már kevésbé fókuszált. Does that answer your question? Yeah. Yes. There are two kinds of foreign correspondence. There's one kind of correspondent who goes to a country a bit like a diplomat for 5 years, goes to Japan for 5 years, then goes to Vilnius for 5 years, then goes to Buenos Aires for 5 years. And there is some kind of justification and rational reason for that kind of career, because that kind of journalist, he has a fresh eye. He keeps moving, going to new places, and he sees those new places with a fresh eye. The other kind of journalist concentrates on one country for a very, very, very long time. And there was a very famous BBC journalist called Mark Tully, you may have heard of him, who lived for years in India. And Mark Tully only wrote about India. Sorry, valószínűleg Helen, hogy kétféle külföldi tudósító van. Az egyik, aki 5 évet dolgozik egyik országban, most aztán Washingtonban, aztán Londonban, aztán Buenos Airesben, és mindig friss szemmel látja és szemléli a dolgokat, és vannak olyanok, akik egy országgal foglalkoznak, csak hosszú ideig, és mindig arról tudósítanak. Említett egy BBC-s tudósítót, Mark Tully, aki Indiában volt nagyon sokáig, és mindig Indiában foglalkozott, csak arról írt, arról tudósított, yes? Mm-hmm. So the danger of being that kind of correspondent is that you go native, you get so used to the country, you live in it all that time, that you stop seeing it like an outsider, and you start to be like too much like a local. És hogyha valaki az utóbbi kategóriába tartozik, akkor fennáll annak a veszélye, hogy helyi emberi válik, tehát elveszti azt a látásmódot, mint egy kívülálló, aki úgy tudja nézni az ottani eseményeket, fejleményeket, viszonyokat, hanem úgy látja, mint egy ott élő, rossz szóval benszülött, ami nagyon rossz szó, persze máshogy látja. So you could say that I was a bit like Mark Tully in Russia. I was in Russia for 3 decades. I was one of those correspondents who stayed there for a very, very long time. And yes, perhaps I became too much like a local. My Russian friends said, "Oh, you're nearly like us now, you're too Russified." But the thing is that if it's a big country, like Russia, like Iran, like India, you need that time to see it all, to understand it all. And the other thing is that you need to learn the language, because otherwise you're going to be dependent on translators. Szóval az, hogy 30 évig, 3 évtizedet töltött Moszkvában tudósító, tehát ő is egy kicsit helyivé vált, még az orosz barát is mondták, hogy már orosz, ez nagyon russzifikálódott. De azt mondja, hogy azért az fontos, hogy valaki egy olyan nagy ország, mint Oroszország, az előlemtek India, a BBC-s újságíró esetében, nagyon sok idő kell ahhoz, hogy megismerhesse valaki ezt az országot, meg a nyelvet az esetben az oroszt fontos tudni, hogy ne kelljen tolmácsra támaszkodni, mert sokkal jobban és hatékonyabban tud dolgozni, ha tolmács nélkül. Tehát ennek azért ez egy fontos and szempont. Especially in Soviet times, it was important to speak the language because the translators were often from the KGB, so you couldn't trust the translators. És ez a szovjet időkben különösen így volt, mert a fordító az legtöbbször a KGB embere volt, és hát nem lehetett bízni, mert nem biztos, hogy pont azt fordította, meg úgy, mert az... So, for me there were good reasons to stay in Russia for that long. I speak fluent Russian, I don't need a translator. I can understand absolutely everything in Russian. I married a Russian, and I also studied music in Russian, so those were other reasons why I stayed so long. But really, because
Russia was changing so much. It was like three different countries. The Russia under Gorbachev was one kind of country. The Russia under Yeltsin was a completely different country. And the Russia now under Putin, again, is a completely different country. Tehát, hogy az neki fontos volt, és nagyon hasznos, hogy oroszul megtanult, ráadásul orosz férje van, tanult 17 oroszul, tehát a kultúrát és az embereket társadalmat sokkal jobban sikerült megismerni. Azon persze, hogy legalább háromféle Oroszország, mert hogy egy volt a Gorbacsov féle, aztán másik a Jelcin, a Putyin, tehát hogy többféle Oroszországot megismerhetett és dolgozatos többféle Oroszország. Unfortunately, although tanulok van, csak kicsit beszélek magyarul, and this for me is a problem because I only have a rough idea what's going on, and I need Hungarians to help me. Tud magyarul, csak kicsit tud magyarul, és azért csak nem ért, hogy mi történik, tehát ez hátránynak érzi. Fontos, hogy jobban. Mi beszélünk magyarul, de nem értjük. They do speak Hungarian, but even they don't understand what's happening in this country. Nobody seems to understand. That's literal. In the last 10-15 years, there were all kinds of murders, killings within Great Britain that the supposed perpetrators were Russian agents. All kinds of poisonings and shootings and mysterious Falling from the deaths. window. Yes, well, jumping, falling. Yes, and all kinds of staff of the British embassy was involved in some kind of espionage that were kicked out from Russia. So there is this shadow war between, especially between the West and Russia, but especially with Great Britain. So do you know why Great Britain is so active, or why Russia is so active on British soil compared to France or Germany? Why there's this clash between the... Gábor kérdés a következő az, hogy az elmúlt 10-15 évben Nagy-Britanniában hát több rejtélyes haláleset volt, mérgezés, ablakból történő kiesés, nem a földszintről természetesen. Kiderült, hogy a orosz keze van benne, tehát kénhistóriák felderítés ellen. És hogy miért pont Nagy-Britannia, hogy úgy tűnik, hogy ott történnek ezek elsősorban, tehát Oroszország és Nagy-Britannia között van, hogy Franciaországban kevésbé, máson kevésbé, hogy van ennek valami oka, hogy főleg Nagy-Britannia. Yeah, good question, interesting question. Let's just separate two things out first. The killings, Alexander Litvinenko, the poisoning. Boris Berezovsky. Yes, the poisonings in Salisbury. The father and the daughter, right? The father and the daughter. Yes. Well, they weren't actually killed, but they were hospitalized for a long time. So let's just separate these two things out. The killings are of Russians living in Britain. Alexander Litvinenko was a former FSB officer who went to Britain. So were the victims in Salisbury. Berezovsky had been an aide to Yeltsin before he fled to Britain. So these are Russian killings of Russians on British soil. That's one thing. Tehát ezek a Berezovsky, Litvinenko, ezek ott élő, Nagy-Britanniában élő oroszok, akik például volt az egyikük, aki korábban a KGB utódszervezeténél, az FSB-nél dolgozott, más, és aztán Angliában telepedett le, tehát itt van egy ilyen fontos szám, hogy ezek oroszok, akik Nagy-Britanniában éltek, amikor ezek a kellemetlen események történtek. So that's one thing. The other thing, as spies, that's a different matter.
A másik, a kémek az egy külön kategória. I mean, all countries have spies, the Russians have spies, the British have spies, as we know, and from time to time they kick each other out. So those are two separate things. Tehát, hogy kémek mindenütt vannak, az angoloknak és az oroszoknak, és időnként egymást kiutasítják, tehát ez mindenütt van. But it is true that historically there is a kind of enmity between England and Russia that goes back a very long way. The KGB have an expression that glavny protivnik, the main enemy. Well, you would think the main enemy would be the United States, but no, the glavny protivnik, the main enemy is England. Tehát, hogy már nagyon régóta, már a szovjet időkre visszanyúlva, Nagy-Britannia, Anglia volt a főelnök. The Great Game. Nem az Egyesült. Great Game, right? Eurasia. No, it goes back further than that. Goes further than that? Sőt, a szovjet idők előtt visszament, Crimean War. No, it goes back further than that. Krimi háború. Tehát, hogy csak... Nem azt fogja, lehet még korábbra akar visszamenni. It goes way back. It goes back to the time of Ivan the Terrible and Queen Elizabeth the First. Tehát a retteget Iván és első Erzsébet angol király idejére megérni. Én a krimi háborúig akartam visszamenni, de szerintem még sokkal korábban. De nyúlik vissza ez, hogy Anglia a főellenség. So the Queen of England refused to marry Ivan Grozny. Mert hogy az angol király nem volt hajlandó feleségül menni, retteget Ivánhoz. And Ivan Grozny Skazal said, Ivan Grozny said, Anglia got it. England, how to say this politely, England shits. That's what Ivan Grozny said, England shits. Retteget, Ivan the Terrible. Jó kis pólót lehet csinálni. Anglia got it. So throughout history the Russians see England as the one who causes trouble, makes difficulties. Tehát azóta is úgy látják, hogy yes, and of course the great game, as you say. The great game. Tudjuk, ez egy great game. Mi a great game? Nagy csata? Nagy játszma. Eurázsiában mindenhol, Kínától egészen a Krími félszigetig vagy a Balkánig, egymással mindenhol, Afganisztánban, Kínában mindenhol az angol érdekszfér és az orosz érdekszfér ütközött egymással. És ez 19. század erről szólt. Yeah, that's right. Not just the Crimea, even afterwards, because of Turkey, so England, in the Balkans, in China, in Afghanistan, in Iran. Okay, we were allies during the Second World War temporarily, but fairly soon after the Second World War, Churchill recognised that, as he put it, earlier he had the first, right? Earlier than the Americans. Churchill was much more a Cold War warrior than the Americans even, no? Well, at least in verbally, right? Well, he recognised that the Iron Curtain was coming down. Yeah, in 46. His term. He coined the term. Let me translate for the sake of people who don't understand English. Churchill maga találta ki azt a kifejezést. A második világháború alatt ugye rövid ideig szövetségesek voltak, mert a Nagy-Britannia és Szovjetunió, ugye Amerika és Franciaország, de aztán ez csak a rövid ideig tartott. Jött a vasfüggöny. Jött a vasfüggöny, vagy a Churchill ugye 46-ban a Fultoni beszéd, Fulton speech, lejött a vasfüggöny, legjobb. Egy kérdés ott van. Igen, de bocsánat, inkább hozzászólás. Nem felejtsük el, hogy minden az mai európai történelem gyakorlatilag az első világháború kezdetétől, illetve a századfordulótól, a nagy századfordulótól kezdve minden 3 Viktória unokán dől el. Tehát a 3 Viktória unoka nem bírja egymást elviselni, és gyakorlatilag tehát a Viktória 88. születésnapján robban ki ugye az első nagy vita és nagy veszekedés a 3 unoka között, és aztán az második világháború az csak az első világháború befejezése volt, illetve látjuk, hogy még az sem sikerült teljesen befejezni. So it says the problem was the 3 grandchildren of Queen Victoria who weren't able to get on with each other and they kept quarreling, very serious quarrels, and that caused
a whole lot of problems, but that was the root of All the problems, and so I don't know how to see this. Well, I don't know about that, but if we come to more modern times and think about Margaret Thatcher, the Russians called Margaret Thatcher the Iron Lady, didn't they? And the reason for that was Margaret Thatcher went to Moscow, and I actually was with her, and I went with her to a supermarket to see the empty shelves in the supermarket. And after that visit, Margaret Thatcher was interviewed by 3 Soviet journalists. And these Soviet journalists, they thought they were so clever, they thought they would trick Margaret Thatcher with a tricky question. And Margaret Thatcher completely floored them. So, but tehát Thatcher, és azt mondja, hogy inkább erre a Thatcher időkre, az oroszok elneveztek vaslédinek, ezt itt is használtuk ezt a kifejezést, tehát elment Moszkvába, ellátogatott, ő is a kíséretében, elmentek egy piacra, de üres polcok voltak persze, szupermarket, piacok, üres polcok voltak. De hát 3 szovjet újságíró csinált vele interjút, akik azt hitték, hogy most jó, trükkös kérdésekkel behúzzák a csőbe a Margaret Thatchert, aki azonban 3 másodperc alatt lemosta őket a színpadát, tehát nem sikerült nekik ez a próbálkozás. Well, and after this incident, one of those journalists, I think it was in Pravda, called Margaret Thatcher the Iron Lady. She is an Iron Lady, and that name stuck. But, you know, when you hate somebody, you also love them, don't you? With England and Russia, it's a love-hate relationship. Yes, the Russian authorities probably regard Britain as its most difficult enemy on the one hand. But on the other hand, ordinary Russians have this great love for England. That's why all the oligarchs settled there? One reason. Ordinary Russians, they love Sherlock Holmes, for example. Tehát azt, hogy ez egy ilyen utálak és szeretlek kapcsolat, egyrészt ugye a nagy ellenség, a fő ellenség. De utána másrészt valószínűleg van, hogy szeretik Angliát, szeretnek oda utazni, esetleg ott házat, szóval egy ilyen kettősség van. So does that answer your question? How do I keep abreast of things? Well, I watch the Russian bloggers, like there's a very good blogger called Yuri Dud. They're bloggers. A lot of the independent Russian journalists are now in exile, of course, in the Baltic states. But I read the Russian press. My husband is Russian, so he keeps up to date with everything that's going on. Sajtót olvasok a Baltikumban élő független orosz újságíró. I mean, you are right that I haven't been there for 10 years, and there are things that will have changed that I don't know about. But I do know, for example, I've lost very, very many Russian friends because of the war in Ukraine. Some Russians have blacked out their Facebook pages as a quiet sign of protest, but I'm not too much in contact with them because I don't want to put them into danger. Szóval sok orosz barátjával elvesztette a kapcsolatot az ukrán háború miatt. Van, aki például a Facebook oldalát azt vagy blokkolja, vagy megszüntette azért, tiltakozik. Tehát, és van, akivel nem is próbál annyira kontaktus keresni, hogy nehogy bajba, azokat bajba sodorja esetleg. Ez nehezíti a tájékoztatást. And the war has split families. You know, parents are not speaking to their children because they don't agree about the war. Gyerekek nem beszélnek a szülőkkel, van ilyen is, mert nem más a véleményük, máshogy látják a háborút, nem értenek együtt. It's quite hard. It's quite hard now to say what Russians really think about the war. Tehát nehéz tudni, hogy az oroszok igazán valójában mit gondolnak. Már nem a politikusok, hanem az átlagember. Because people are afraid you can't trust opinion polls. But I would say this, that
maybe 10% really support the war. Tehát az emberek nem lehet bízni a közvéleménykutatásokban sem, de Helen szerint azt, hogy szerint a lakosságnak egy olyan 10% az, akik valóban támogatja a háborút. And maybe 10% are really brave enough to stand up and oppose the war. They're brave enough to go to jail, to another 10%. És vannak 10% akik elég bátor az, hogyha akár vállalja a véleményt és börtönbe is. And 80% in the middle. Középen a langyosok. A wet. No? Yes, well they're waiting to see who wins. Hát akik kivár, arra vár, ki. And you can understand them. You can understand them. They're afraid. Hát érthető, hogy félnek. By the way, since you live here, you living here, how do you see us? How do you see us? Are the Hungarians more like the Slavs on the east, or we are more closer to I don't know, Austrians, Czechs, or Italians? Szóval hogy azt kérdezik, hogy látja a magyarokat, hogy inkább olyanok, mint a szlávok, vagy inkább olyanok, mint az osztrákok, vagy a csehek? Mint a kipcsapok. Ne segíts! Türk-család. Kérlek, ne segíts, jó? Türk tanács, ez neked semmi? Well, let me just say this, because I don't speak Hungarian, I don't write about Hungarian politics. Nem tud magyarul, tehát nem ír a magyar politikai helyzetről. I write about refugees. But I have observed things about ordinary Hungarians, my Hungarian neighbours, Hungarian friends. And what I'd like to say is that Hungarians have a really beautiful quality. If we ask for help, then immediately our Hungarian neighbours help us. They're very warm, they're very friendly, they immediately help us. Tehát, hogy ahokat ismertük a szomszédaink, azok nagyon segítőkészek, ha bármilyen segítséget kérnek, akkor rögtön nagyon szívesen segítenek. But if we don't ask for help, they leave us alone. They leave us in peace, and they don't disturb our privacy. They respect our privacy. De hogyha nem kérnek segítséget, akkor békén hagyják őket, tiszteletben tartják a magánéletüket, a nyugalmukat, békén. And I find this quality really endearing. Ez nagyon kedves, nagyon szimpatikus számára ez a tulajdonság. It's a sensitivity and a tact, whereas Slav people might be more passionate. Sokkal szenvedélyesebbek. And German people might be more cold, I don't know. A németek is hűvösebbek. But it seems to me that the Hungarians get the balance right. Hol van ez a Magyarországban? Ezt nem is. Yes, where kind of Hungary is you're talking about? Doesn't know that Hungary. Well, I understand, of course, that because I'm a foreigner, because we're foreigners, that... But do you get the same treatment as your husband? Like, someone who comes from Britain or from the West, it's maybe he gets a different treatment than someone from the East. So, does your husband has the same respect? And férje ugyanazt a bánáspont kapja el, oroszként, mint ő angolként, nyugatiként. It's a good question, I think. Well, yes, I mean, we are this English-Russian couple in the house. The neighbours treat us the same, with respect and kindness. It's interesting, when we moved into the building, we bought a flat in a new block in Angerfeld. And when we moved in, the neighbours thought, rich foreigners, they're just buying a flat for investment. Tehát azt mondjuk, hogy gazdag külföldiek, akik befektetésként vesznek egy lakást. But when they found out that we were actually planning to live there with them, akkor kiderült, hogy tényleg ott akarnak lakni, tehát nem csak. They became extremely friendly. I mean, one man noticed that I was using Google Translate.
So he said, if you need any help, just tell me. And so. Hát akkor rögtön barátságosba átmentek. Egyik szomszéd látta, hogy Helen Google Fordot használják, mondta, hogy valamilyen segítségre van szüksége nyelvi dolgban, akkor szóljon, abban is segít. And another neighbour at Christmas brings us biscuits, homemade biscuits at Christmas. Tehát karácsonykor a házunk és süteni mindent. So, as far as ordinary Hungarians are concerned, we have no complaints. Tehát az átlag magyar, nincs oka panaszkodni. Nincs miért panaszkodni. Hogyan látja Helen, hogy fog ez az orosz-ukrán háború véget érni? How do you see the Russian-Ukrainian war? A kamera a ti hangotokat veszi, ott vagytok mellette. So how do you see this Russian-Ukrainian war will end? I wish I knew. It just goes on and on. Bár csak tudnám. It may appear that Russia is very strong and winning, but Russia is also suffering, in fact. The latest figures show that 1 million Russians have either died or been injured. The Russian economy is on the brink of recession, and sooner or later the Russians must surely come to the conclusion that this is not in their interests. Tehát, hogy Oroszország erősnek tűnhet, de a valóság az, hogy egyrészt 1 millió ember meghalt vagy megsebesült Oroszországban, másrészt az orosz gazdaság a recesszió szélén táncol, tehát hogy előbb-utóbb Oroszország azt, hogy fel fog ismerni, hogy nem áll érdekében az állam. Nem tud. Sorry? Wishful thinking. Well, in the case of Afghanistan, it took 10 years. You know, the coffins were coming home, the Afghans say the coffins were coming home. But you had the Star Wars. Sorry? You had the Reagan Star Wars. Star Wars. And you had many other elements of the Cold War. True. Yeah, so that it's an absolutely other situation. And not the same society. Not in Russia, not in Afghanistan and Ukraine. De mondjad el magyarul is, Ja. hogy hallják de magyarul, amit mondtál, elmondom akkor. Tehát Gábor akkor azt mondtam, hogy amit ő elmesélt, az egy vágyteli gondolkodás. Én nem így látom ezek szerint. És azt mondtam, hogy ő erre azt mondta, hogy Afganisztánban 10 évig tartott, amíg az oroszok kivonultak, mert ugye addigra értek haza a cinkoporsókban a holtesek. De hát ez nem egészen így van, mondtam én, és a két helyzet nem hasonlítható össze, mert egészen más világpolitikai szituáció volt az orosz gazdaság, szovjet gazdaságot, az egész varsói szerződést és KGS-t összetörte az amerikaiak által nyomott fegyverkezési verseny, az úgynevezett régeni csillagháború. És azon kívül még sok minden más volt. Bonyolult helyzet volt Lengyelország. Csernobil. Szóval az egy más vénkevasz volt. I agree with you that it's a different situation now because America is not giving the support that it was giving before. I agree with you about that, and that's very worrying for Ukraine. So it's a complicated situation, and it was 40 years ago too. So. Well, and also now all the attention is on Iran and Israel, which is also not good for Ukraine. If the Straits of Hormuz close, the oil price goes up. That good for Russia. Good for Russia, bad for Ukraine. But the Ukrainians are fighting for the freedom of their homeland, and I think that history shows that in the end, those who are defending their homeland against outside invaders are ultimately victorious, although the cost is extremely high. Tehát azt mondja Helen, hogy
ugye egyrészt ott van, hogy most a figyelem az iráni, tehát az izraeli, egyrészt a gázai háború, meg az iráni-izraeli konfliktusra történik. Ráadásul, hogyha ugye az olajárak az égbe szöknek, amire nagy esély van, Hormuzszorost lezárják, az Oroszországnak jó, Ukrajnának rossz, de Helen azt mondja, hogy a történelem azt mutatja, hogy ha egy ország a saját függetlenségét harcol, saját hazájáért függetlenségét, egy külső beavatkozó szemben, akkor végül is az az ország fog győzni, nem pedig az agresszor. Ugye a történelem ezt a franciák is győztek a 100 éves háborúban. Még van The French won in the 100 years. You're from North England, right? Gábor, a 100 év is elmúlik. A 100 év is elmúlik egyszer. Iran is an area of Ukraine, area of Russia. Iran is area of Russia, and if Israel will win, that is bad for Russia. Hogyha Izrael nyer, akkor az rossz Oroszországnak. Well, if Israel will win against Iran, good for Ukraine because cooperation between Ukraine and... Yeah, it's a big if though, isn't it? If. Nagy. Two short questions, and then we can close now. One is that not sphere of influence. Okay, Ukraine is an independent country, although the whole Russian or Eastern European Slavic civilizations started from Kiev, from the same source, and it was part of the empire all the time. It was never really free or independent. I advise you to listen to the lectures of Timothy Snyder on the history of Ukraine. I have listened. It's like Slovakia. Slovakia was always part of Hungary. Just after the First World War, it was carved out. It's a separate nation there, the Slavic tribes and the Carpathians, but they were never independent and free. For thousands of years, they were under Hungarian king's rule. Are you saying they should be free now? No, not at all. I would. Let me translate for people. Tehát voltak olyan országok, mint például Szlovákia, mindig is Magyarországhoz tartozott, most Magyarország. Igen. A királyság. Királyság, annak idején. Meg a Habsburg. Nem. Ez egy felvezető volt a kérdésnek. Annyit akartam mondani, hogy Ukrajna része volt mindig az orosz birodalomnak, a közös törő fakadnak, a kijevi ruszból jön ki a orosz civilizáció, és ugye ez a határvidék, ez az átmeneti időszak, átmeneti vidék, ahol végülis hol ott görögök, hol törökök voltak ott, vagy igen. Ugye Ukrajna azt jelenti, hogy ott határvidék. És például hoztam fel a szlovák helyzetet, most egy sajátos ország, egy önálló ország alakult itt ki az első világháború után, előtte nem létezett soha. Voltak ott mindig is szláv törzsek, de nem volt önálló ország. Hasonló Ukrajna. Legalábbis én összehasonlítottam. Ő mondta, hogy nézze meg Timothy Snyder történésznek az előadásait, amit ön csomót néztem előle. Ismerem. Historically, Ukraine was never an independent country, it was part of the Russian... Until the First World War. Until the First World War. Until the First World War is part of the Russian Empire, even the Kiev Dukedom, whatever. And it's like Slovakia, it's just an example for what is part. So what do you think about it? No, I disagree with that interpretation of Ukrainian history. It's not a question. It's just a lead up to my question. Yeah. My question is that why then England clings on or doesn't want to let go Scotland, Wales, or Northern Ireland, or Gibraltar, or the Falkland Island. So aren't they? Tehát, hogy Nagy-Britannia miért ragaszkodik Skóciához, Waleshez, Falkland-szigetekhez, Gibraltárhoz. Észak-Írországhoz az a fontos. És Észak-Írországhoz.
Britain has given away almost all of its empire now. There was a referendum on Scottish independence, if you remember. Yes, I remember. And the Scots, before the Brexit, 1 year before yes, the and the Brexit. Scots voted to stay within the Union. Perhaps there will be another referendum in due course. Tehát arról azt kérdeztem, hogy ugye miért ragaszkodok ehhez, és Helen mondta, hogy hát ugye Skóciában volt népszavazás először, még a Brexit előtt, arról, és ők akkor arról szavaztak, hogy benn maradnak, ugye az Egyesült Királyság része. Nem, de az Egyesült Királyságon belül, a United Kingdom belül is lehet, hogy arról lesz megint népszavazás. Máshol tartottak volna. Have you finished? Okay, then the last question is that there's this. I always read about this whole tragedy concerning the population of Russia. That there is this huge collapse of the population. Not just birth rate is very low, but the death rate is compared to Zimbabwe or I don't know Malawi, and because of drugs, alcohol, AIDS, and whatever. Well, and now the war. And now the war. And people, young people fleeing. Yeah. So there are kinds of projections how the Russian population will look like in 2050, 60, who knows, but it will drop probably under 130, 120 million. And of course, there is no drop. There is no drop in the Buryak, Far Eastern, or the Dagestani, the Chechen, and the Southern Caucasian Muslim areas. So can be imaginable that there will be a huge shift in the racial, religious, ethno shape of the Russian populace. Which can shape, transform Russia into something else. Tehát, hogy Oroszországban ugye a népesség nagyon erős csökkenést mutat, részben a alkoholizmus, a drog, másrészt most a háború, AIDS, minden, nagyon nagy a halandóság is. Ugyanakkor, hogy ott vannak tehát az a volt szovjet Közép-Ázsia, azok a részek a muzulmánok. Tehát, hogy mi van akkor, hogyha ez elbillen nagyon az egyensúly, megbillen. Van-e ilyen veszély? Most 20% Oroszországnak, 18 muszlim. Oroszországnak. Mondtál, ezt nem értettem. Oroszországnak, most 18-20%-on. Ja, hogy a muzulmánok száma aránya. Tehát ők nem azok, akik külön mentek, Dagestán meg ezek, hanem Oroszországon belül. Igen. Az mondjuk része az. Igen, de Oroszország. Well, yes, Putin has a demographic problem, and he ought to be thinking about that rather than the war. Hát Putyinnak fontosabb lenne, vagy kellene, hogy fontosabb lenne, hogy ezzel a demográfiai problémával foglalkozzon a háborúval. Sorry, but I've heard that there are even racial laws in Moscow that only blonde and tall people get many jobs and enterprises and even state enterprises, even some private enterprises. So there's a racial restriction against those who are not. I'm not sure there's a law, but perhaps in practice that happens. Yeah. In practice, not a law, but in practice it's so. I mean, it's still, for example, possible to say that you want to rent out your flat, but only Russians need apply. In Britain, that would be illegal to say, you know, flat for rent. In Britain, it would be illegal to say flat for rent, no blacks, or flat for rent, no Jews. Tehát most Oroszországban van egy ilyen gyakorlat, hogy mit tudom én, csak olyan elég szláv gyerekek kapnak bizonyos állásokat, vagy ha például valaki lakás meg, és azért csak oroszok jelentkezzenek, amit például Nagy-Britanniában nem szabad, hogy csak britek jelentkeznek. Tehát, hogy valóban van, nem törvény, de ez a gyakorlat, hogy így próbálják. A számolányokat én elrontottam. Valószínűleg arra emlékeztem, hogy a hadseregen belül mekkora a százalékányuk, ott 18-20%, mert ugye fiatal férfi onnan kerül ki, a lakosságon belül csak 9,3, ha ez a szám nem tudom mennyire friss. Bocsánat, 9,3 millió muszlim él, ami 6,5 százalékot jelent, ha 142 millió vannak még mindig Oroszországban. So there are 9.3 million Muslims living in Russia.
Yes. At the moment. Well, I mean, Russia is a multi-ethnic country, isn't it? As the Soviet Union was. There are Buddhists, there are Muslims, there are Jews, there are Catholics, there are Orthodox Christians. Tehát, hogy Oroszországban vannak zsidók, keresztények, katolikusok, pravoszláv, katolikusok. And this is a precious and wonderful thing, isn't it? Yes, it is. Yes. Well, Helen, I would like to thank you for coming and for your exhaustive. Well, there are 5 copies of the book which I will give to you to share. Unfortunately, I don't have any more copies. I know that one lady was interested earlier on. I would like to give that to you as a gift. Thank you. Yes, thank you. And perhaps the rabbi will make sure that everybody shares them fairly and reads them, passes them on. And of course, next time you come, you will ask the rabbi to check whether he has read the book. Yes, I will. Of course, you have to check. You check. És a Thank you.